Apuka, miért mész neki a dohányzó asztalnak ma már 20-szor? Nem látod, hogy ott van? Anyuka, miért szedegeted a szőnyegről a semmit? Hát nincs ott semmi a szőnyegen, az a szőnyeg mintája. Ismerős mondatok? Ezek ilyen bizarr demencia mondatok, amik mind arra utalnak, hogy nem értjük azt, hogy de most tényleg, hát nem látja, vagy most ez így hogy nem lehet látni azt a brutál nagy asztalt, és miért kell mindig belegyalogolni. Szóval ahhoz, hogy ezt a jelenséget megértsük, ahhoz meg kell ismernünk a látásnak a természetét, ami egy nagyon erősen leromló érzékelés demenciában. Úgyhogy beszélgessünk ma a látásról. Jó? Hogyan változik? Először is arra kérlek, hogy csukd be a szemedet, én is megteszem, és mondd el, hogy mi maradt, hogy gondold el, hogy mi maradt a világból. Hát a világból kevés maradt, az az igazság, mert ugye a látott információ az körülbelül 80%-át teszi ki az összesnek, amit így a világból érzékelünk. Ha nem jól látunk, akkor az nagyon-nagyon lekorlátoz bennünket a cselekvésben, és nagyon elbizonytalanít a cselekvésben. Gondolj csak arra, hogy amikor belépsz egy sötét helyre, akkor mennyire bizonytalanodsz el. Nézzük meg, hogy is van ez a látás dolog. A látás annyira fontos érzékelés, hogy nem is egy látómezőnk van, hanem kettő. Először is arra kérlek, hogy így nyújtsd ki a kezedet, én most ennyit bírok a kamerába befogni, de amikor kinyújtod a kezedet oldalra, akkor kezd el így megmozgatni az ujjaidat, és nézd meg, hogy látod-e ezt a mozgatást. Valószínűleg nem látod egyébként, most, hogyha így teljesen viszintesen van, és hogyha elkezded így befelé mozgatni, de közben előre nézel, akkor lesz egy pont, ahol az ujjaidnak ez a mozgása elkezd a szemed sarkából így látszani. Ahol van az ujjaidnak a vége, és ahol már látod, az a perifériális látómeződ, ami egyébként egy ilyen tölcsér, fölfelé is van, és ez így van. És ez arra való, hogy itt a perifériális látómezőben, hogyha megjelenik egy tigris mondjuk, akkor legyen időm lereagálni, mert a tigris távolsága, tehát ahol az ujjaimnak a széle volt, meg én közöttem van egy távolság, ami alatt még tudok cselekedni, és mondjuk elhárítani a tigrisnek a támadását. Erre való a perifériális látómező, és van egy másik látómező, ez az előttük lévő cső, ahol most engem látsz, tehát ahol nézed a videót, az a centrális látómező, ami azt jelenti, hogy ott történnek a dolgok, ott zajlik az élet. Na most, ha egészségesek vagyunk, akkor mind a kettő így megvan, a centrális is, a perifériális is, és így be tudjuk fogni a világot, és ezáltal tudjuk, hogy mi történik magunk körül, és ezáltal biztonságban vagyunk. Ha valami történik, akkor azt le tudjuk reagálni. Na most a perifériális látómező, ez az ujjak mozgatása, ez elkezd így összemenni az életkorral, és hogyha egészséges 70 évesek vagyunk, akkor egy picit kisebb, de nem annyira kisebb, hogy az bármiben zavarná az életünket, attól még teljesen rendben vagyunk. Na most mi történik demenciában? Az történik, hogy meg foglak kérni, hogy csinálj egy ilyen búvár szemüveget magadnak, jó? És tedd ide. Így. Jó? És most mondd meg, hogy mennyi maradt a világból. Hát lényegesen kevesen maradt a világból, mert hogyha így, majd csak ennyit látok, tehát ezt a csövet látom a világból, akkor nem fogom tudni például, hogy jön valaki. Ugye? És hogyha nem tudom, hogy jön valaki, és ide elémbe ugrik, akkor bizony meg fogok ijedni. Tehát ha most én vagyok a demens, és én így üldögélek a székemen, ugye középsúlyos Alzheimeres vagyok, és ennyit látok a világból, elég valószínű, hogy nem ilyen jó tartású délceg 85 éves vagyok, hanem egy kicsit így meg vagyok hajolva, és hogyha így csinálod velem ezt a dolgot, akkor azt fogod látni, hogy a combomat látom. Tehát a világból ahelyett, hogy az egészet látnám, csak ennyit látok. És azt is lefelé. És így kellene eltájékozódnom a világban. Most ezt te a családtagodon nem látod, hogy neki így változott meg az idegrendszere, hanem csak azt látod, hogy így rosszabbul tájékozódik, meg hogy neki megy az asztalnak. Meg hogy lenéz a szőnyegre, így a csövön keresztül, és akkor így azt hiszi, hogy van ott valami, és
megpróbálja fölszedni, noha az semmi más, mint a szőnyeg mintája. Mert hogy a látáskor nem csak úgy látom a dolgokat, hanem azt is tudja az egészséges agyam, hogy azokkal mit kell csinálni, hogy egyáltalán kell-e valamit csinálni. Ha ki kell kerülnöm az asztalt, akkor tudom azt egészséges aggyal, hogy milyen távolságra van az az asztal. De ha demens vagyok, akkor nem tudom esetleg megítélni ezt a távolságot, és akkor belegyalogolok az asztalba. Meg nem látom meg, hogyha a szőnyegnek a csücske föl van kunkorodva, ugye demensként, és akkor ott van már is az esésnek a rizikója, ami egy nagyon komoly dolog. Tehát a látásnak ez a változása, ez olyan mértékben szűkíti be a világomat, és teszi nehezebbé a tájékozódást, amit te, mint gondozó, nem látsz rajtam, hanem csak úgy ideges vagy tőle, én meg nem tudom, hogy mit vétettem, mert én csak ennyit látok a világból. Mi következik ebből rád, gondozóra nézve? Következik belőle egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy tudjál arról, hogy az ő perifériális látása az nagyon sérült, lehet, hogy nem is nagyon van már neki. Tehát, hogyha közel jössz hozzá, akkor jelezd a jöttödet. Tehát mondd neki, hogy apuka, vagy Laci, hogy legyen ideje felkészülni arra, hogy jön valaki. Mert könnyen előfordulhat egy középsúlyos Alzheimer-essel egy olyan helyzet, hogy ő nem számít rád, mert a perifériális látása megszűnt már, te nem tudod ezt a jelenséget, nem szólsz semmit, mert fáradt vagy, csak azt mondod, hogy már le kéne venni azt a pulóvert róla, és akkor ide beugrasz a centrális látómezejébe, és hozzányúlsz, és ez által, hogyha ő megijed, akkor könnyen lehet, hogy agressziót váltasz ki vele. Tehát nagyon fontos tudni a látásnak erről a változásáról. Most ahogy megy előre a betegség, megint kérem a két kezedet, és az búvár szemüveg helyett most csináljál ilyen szemüveget, jó? És most tedd ide, ilyen cső alakban, egy picit lefelé, és most nézd meg, hogy milyen lett a világ. Hát még a búvár szemüveghez képest is kisebb lett, ugye? Na most, ha így kell eltájékozódnom a világban, és ennyi maradt nekem abból, amit valaha így befogtam, és láttam, és tudtam értelmezni, akkor természetesen ügyetlenebb vagyok. Sokkal ügyetlenebb vagyok, bizonytalanabb vagyok, és nem tudom, hogy mi van. Miért lett ilyen kicsi a világ, ugye? Tehát nagyon fontos tudnod, hogy a valóság érzékelése a látáson keresztül nagyon megváltozott. Kisebb lett a világ, nehezebben lett kezelhetőbb a világ, ami abban a csőben, ami maradt neki információ, az még nehezebben értelmezhető. És ezek azok a dolgok, amiket egyébként egy szemüveg is csak bizonyos ideig tud megoldani, vagy kitolni ezt a problémát, mert igazából az is probléma lesz, hogy amit ezen keresztül lát, ezen a csövön keresztül, annak az értelmezése is, hogy mi az. Tehát, hogy az ott a szőnyeg mintája, valaha tudtam, ma már nem. Egy személyes példa, amit én láttam, és ami miatt azt a szőnyeget el kellett tüntetni, az az volt, hogy középsúlyos Alzheimer-es betegem egy bizonyos szőnyeg mintát, mi arra következtettünk a család és én, hogy egérnek nézte, és állandóan megijedt tőle. És hát persze, hogy mondtam neki, hogy nincs semmi baj, meg az csak a szőnyeg mintája, na de hát aztán mondhatod egy Alzheimeresnek, tehát ott az volt a megoldás, hogy meg kellett szabadulni attól a szőnyegtől. De ugyanígy lehet, hogy az asztalt kell átrakni, lehet, hogy azt a felpöndörödő szőnyegcsücsköt kell, tudom én mit csinálni vele, de ne legyen ott, hogy ne essen hasra benne. Tehát az a lényeg, hogy tudjál erről, hogy a látás megváltozik, beszűkül, és a látottak értelmezése is lényegesen megváltozik, és neked nem az a dolgod, hogy jól leszidd és elmagyarázd, és még ezt megtett 25-ször, hanem hogy ha kell, akkor változtassál a környezetén. És tudd, hogy nem direkt csinálja, nem a te bosszantásodra csinálja, hanem ennyi maradt az agy kapacitásából, és ő azzal próbál valahogyan eltájékozódni, amilyen még megmaradt. Úgyhogy remélem sikerült megértetni most valamit, amire esetleg idáig nem is gondoltál. Most elköszönök, sziasztok, ez volt a látás, én pedig hamarosan jövök a következő videóval.